A feleségem mostanában mindig fáradtságra hivatkozik. Most vagy neki kéne béres cseppet szednie, vagy nekem nem. Béres csepp plusz. Egészség miatt nyitva. Én azért szeretem, mert olyan jó az illata. Anyu azért szereti, mert a lanolintól finom és puha lesz a bőre. Apu azért szereti, mert egyszerűen jól tisztít. A Pisti azért szereti, mert olyan jó nagy buborékot tud belőle fújni. A Nagyi meg azért szereti, mert nagyon régóta szereti. Lanolinos babaszappan. Baba csak egy van. Ez a vízköt teljes egészében múzeumi darab. Egy hét alatt kicsapódik. Ó, ő lenne az? Habzik. Megsimogatom egy kicsit, és jön le róla. Cillit, a megoldás vízkő ellen. Nap mint nap. Én ezzel most körbe takarítom a lakást. A Borsodi Sör támogatásával az RTL Klub bemutatja Koku első címmérkőzése. A kisvilágbajnoki döntő május 22-én a Budapest Sportcsarnokban. Ellenfele ezúttal a háromszoros Afrika-bajnok Nabalun Dramane. Jegyek kaphatók a Vigadó Ticket Service-nél és az ismert jegyirodákban, valamint a helyszínen. Testünk biztos tartásáról 206 csont gondoskodik. Az idő múlásával azonban tartásuk meggyengül, csontritkulás alakulhat ki. A béres csonterősítő tabletta hatóanyagai nélkülözhetetlenek a csontképzéshez. Rendszeres szedésével ön megelőzheti a csontritkulást. Béres csonterősítő, hogy a csont sokáig tartson. A kockázatokról és mellékhatásokról olvass el a betegtájékoztatót, vagy kérdezze meg orvosát, gyógyszerészét. Köszöntöm Önöket! Újabb vétlen áldozatok, 23-an haltak meg egy autóbuszban Pristinától északra, amikor találat ért egy hidat. Szélsőjobboldali merénylet, 2 halott és több mint fél száz sebesült London belvárosában, a Soho-ban. Idén is énekszó és tánc köszöntötte május 1-ét. Bővebben mindenről 3-4-7-kor a híradóban, mert tudják, a legtöbb hírt tőlünk kapják. Magyarországon eddig 25-en kaptak új szívet, közülük már csak 14-en élnek. A várólista pedig 15 fős. Emberek, akik más szívével élnek, és olyanok, akik arra várnak, hogy felszabaduljon egy, ma este a Fókusz Pluszban. Mai ajánlatunk. János herceg katonái a falu felé tartanak. Robin Hood legújabb kalandjai, 17 óra 55 perckor. 15 évet csúsztunk vissza az időben. Mi a neved? Robina. Ez egy boszorkány. Hát persze, hogy boszorkány. Little Joe. Végezz vele és menjünk már! Robin Hood legújabb kalandjai, ma 17 óra 55 perctől. Mai ajánlatunk. Gálvölgyi Show 20 órától. Panikát egy ital volt, sörítéskútja mögött fedeztük föl, amit egy üres, sörös dobozt rákcsált. Kellemetlen, büdös szaga miatt lakásban nagyon nehezen tűrhető. Mi volt a legemlékezetesebb telefonba, ami úgy... A legemlékezetesebb a múlt héten kellett egy szoptatós anyába beugornom. Hát, beugrottál az anyába, aki szoktat... Hány éve van a pályán? 40. 40 éve. Színháznál volt? Mind a 40 esztendőt színháznál töltöttem el. Én még soha nem láttam, csak azért... Nem szokott színházba járni? Nincs nekem erre. Ja, csak kritikát ír, érted? Színházba járjak. Csak önöknek, csak tőlem, csak ma a dosszié. Dosszié a virágról, és ami mögötte van. Gálvölgyi Show, ma este 20 órától. Hétfői ajánlatunk. Mikor tudna kezdeni? Kezdeni? A tanítást. Veszélyes kölykök 20 órától. Tanít! Nem tudok! Miért? Ezeket lehetetlen! Ez igen!
Akinek sikerül találni egy verset Dylan Thomas-tól, amelyik hasonlít egy Bob Dylan versre, az nyeri meg a Dylan versenyt. Nem igaz. Az összes kurva Dylan Thomas vers a halálról szól. Magának szarrá verik a fejét, ezt mindenki tudja. A fiaim többé nem mennek iskolába, felfogta? Keresem más szegény kölyköt, akit megmenthet. Michel Pfeifferrel a főszerepben, Veszélyes kölykök hétfőn este 20 órától. Vándorlásom alatt